Radnai Zoltán vagyok, a Prezinél dolgozom, Director of Learn and Support a pozíció. Ez azt jelenti, hogy én és a csapatom gyűjtjük össze a felhasználóktól a visszajelzéseket, és fordítjuk ezeket hasznos információkká a termékfejlesztőknek. Szintén mi vagyunk azok, akik az összes cikket, videót és oktatási anyagot készítjük, amikből minden felhasználó megtanulhatja, hogyan kell a Prezit használni. Amikor elindul egy startup vagy egy kezdő technológiai cég, akkor az első kérdés mindig az, és az első probléma, hogy legyen egy termék, ami elérhető a felhasználók számára, vagy egy szolgáltatás, amit a felhasználók el tudnak kezdeni használni. Amikor ez már megvan, és kész van a weboldal, lehet regisztrálni, le lehet tölteni a terméket, akkor a következő kérdés mindig az, hogy hogyan tudjuk a felhasználóktól, a userektől érkező visszajelzést hasznosítani, és hogyan tudjuk ezt visszaforgatni a termékfejlesztésben, hogy a felhasználótól érkező feedback az javításokat és optimalizációt tudjon eredményezni a termékfejlesztésben. Egész egyszerűen arról van szó, hogy amikor egy szolgáltatást egy felhasználó használni kezd, akkor ő az, aki első kézből meg tudja találni a bugokat, hibákat, ő az, aki teszteli a termékünket. És lehet akárhány felhasználunk, minél több van, annál több terméktesztelőnk is van odakint a nagyvilágban, akiknek a visszajelzését egyre jobban tudjuk hasznosítani a termékfejlesztésben. Miért fontos arról beszélnünk, hogy hogyan lehet a felhasználói visszajelzéseket legjobban hasznosítani a termékfejlesztésben? Amikortól a termék vagy a szolgáltatás elérhetővé válik, rengeteg felhasználói visszajelzés érkezik. Pont ezért nagyon fontos az, hogy megtaláljuk azt, hogy milyen csatornákon, milyen fórumokon lehet ezeket a visszajelzéseket leghatékonyabban begyűjteni, és ezekből értékelhető visszajelzést és feedbacket adni a termékfejlesztésnek. Amikor a Prezivel elindultunk, és az első visszajelzések érkeztek a userektől, akkor e-mailt írtak nekünk, mert az e-mail címeink elérhetőek voltak a weboldalon. Hamar rájöttünk arra, hogy ez egy probléma, mert mindenféle e-maileket kaptunk, és a vezérigazgatótól kezdve a designeren keresztül mindenki látta ezeket a visszajelzéseket, és hát nekik nem az a feladatuk elsősorban, hogy ezeknek a feldolgozásával foglalkozzanak. Ezért az első dolog, amit csináltunk, létrehoztunk egy fórumot. Ezen a fórumon már egy kicsit irányítottabban lehetett a visszajelzéseket kezelni. Volt egy csatorna, amin a felhasználók elmondhatták a véleményüket a Preziről, vagy jelezhették, hogyha valami nem működik, van egy bug, van egy probléma, amit azt várják, hogy oldjuk meg. Ez a fórum sokáig jó volt, és elégségesnek bizonyult, mert begyűjtöttük ezeket a visszajelzéseket. De aztán egy újabb problémába ütköztünk, ahogy egyre több felhasználónk lett, és ahogy egyre több fizetős felhasználónk lett. Kiderült, hogy azok a userek, akik fizetnek a termékért, elvárnak egy más típusú kommunikációt már velünk, és egy nyitott, mindenki számára elérhető fórum mellett ők azt akarták, hogyha személyesebben, és főleg nem nyilvánosan beszélünk velük, amikor mondjuk egy fizetési problémával kapcsolatban, vagy egy más, akár a bankkártya információjukkal kapcsolatban akarnak velünk egy problémát megosztani. Ez volt az a visszajelzés, ami miatt egy helpdesk platformmal, tehát egy személyes, úgy mondjuk one-on-one support csatornát is indítottunk a fórum mellett. A felhasználói visszajelzésekből tanultuk azt meg, hogy már nem elég az a csatorna, amit kezdetben megnyitottunk, a nyilvános fórum, hanem egy új csatornát is hozzá kell adnunk, elsősorban a fizetős felhasználók kedvéért. Tehát mi itt a probléma? Amikor mi gondoljuk azt, vagy mi döntjük el azt, hogy milyen csatornán kommunikálunk a felhasználókkal, általában az nem mindig a legcélra vezetőbb. A válasz pedig, a megoldás az, hogy figyelni kell arra, hogy maguk a felhasználók mit szeretnének, mit akarnak, mit mondanak nekünk, és melyek azok a csatornák, ahol ők ezt legszívesebben teszik, és ehhez kell nekünk igazodni, és ennek megfelelően kell adott esetben újabb és újabb csatornákat nyitnunk a kommunikációra. Tehát a Prezinél először egy fórummal indultunk el, és utána egy személyesebb helpdesk-kel, egy one-on-one support csatornával folytattuk. Erre mi a Zendesk szolgáltatását használjuk kezdettől fogva. Ez a platform teszi lehetővé azt, hogy support ticketeknek, tehát hibajegyeknek a feladásával tudjunk foglalkozni, illetve hogy ezeket rendszerezve és nyomon követve tudjuk feldolgozni. A következő probléma ilyenkor már, hogyha már ekkora a cég, illetve már sok felhasználói visszajelzés érkezik, az az, hogy ezeket hogyan struktúráljuk, és hogyan tudunk ezekből egy olyan
riportot, olyan jelentést készíteni, amit a termékfejlesztés értékelni tud. Az az első lépés, vagy talán a legegyszerűbb, amikor összeszámoljuk azt, hogy hány felhasználó panaszkodik egy hibára. De ennél érdemes sokkal tovább menni. Amit most csinálunk a Prezinél, az az, hogy nem csak megszámoljuk ezeket a problémákat, hanem tovább gondoljuk azt, hogy vajon ezek a problémák hol jelentkezhetnek a felhasználónak a termékkel folytatott, termékkel töltött idejében, vajon amikor próbálkoznak a termékkel, vajon amikor már használják, vajon amikor megosztani akarnak egy kész prezentációt. Ezt mi úgy hívjuk, a felhasználó útja, a felhasználói út. És megpróbálunk egy olyan visszajelzést adni a termékfejlesztésnek, ami reflektál erre az útra, és segít abban, hogy megértsék a termékfejlesztők is, hogy vajon hova kell jobban odafigyelni, hol van a legnagyobb hiba ebben a folyamatban. Tehát nem csak megszámoljuk a visszajelzéseket, hanem igyekszünk ezekből úgynevezett insightokat, tehát okosabb és jobban megfogalmazott javaslatokat tenni, hiszen mi vagyunk azok, akik elsősorban a felhasználókkal kapcsolatban vagyunk. Úgy is mondják, hogy a support, a terméktámogatás, illetve az oktatási részleg egy cégnél az a felhasználó hangja a termékfejlesztés felé, illetve a termékfejlesztőknek a hangja a felhasználók felé, hiszen amikor válaszolunk egy-egy kérdésre, akkor mindig a hivatalos álláspontját képviseljük a cégnek, azzal kapcsolatban mondjuk, hogy vajon lesz-e egy új szolgáltatás, bevezetünk-e egy új feature-t, egy új terméktípust, vagy pedig nem. Tehát a kérdés az volt, hogy milyen csatornákat használjunk, milyen csatornákat lehet, és mikor használjuk ezeket a csatornákat. A válasz tehát az, hogy akkor nyissunk új csatornát, akkor használjunk valami újat, amikor igény érkezik a felhasználóktól erre, amikor úgy látjuk, hogy már úgy tudjuk legjobban ezt a visszajelzést feldolgozni, hogyha nyitunk erre egy specifikus, speciális csatornát. Egyszer azt mondta nekem egy nagyon tapasztalt community manager Amerikában, hogy a legjobb tanács, amit adhat azzal kapcsolatban, hogy mikor érdemes és hogyan érdemes terelgetni a felhasználókat és begyűjteni a visszajelzést, így szólt a mondás, go fishing where the fish are. Tehát ott halásszunk, ahol a halak vannak. És ne próbáljunk meg magunktól kitalálni olyan megoldásokat, amikről mi azt gondoljuk, hogy jók, figyeljünk a felhasználókra, és értsük meg, amit ők mondanak, és ez alapján döntsük el azt, hogy most fórumon keresztül, e-mailben, chatten, vagy akár telefonon akarunk velük beszélni. Ha csak egy könyvet olvastok el erről a témáról, arról, hogy hogyan kell az online közösségekkel bánni, és hogyan kell az ő visszajelzéseiket hasznos információra fordítani, akkor olvassátok el az Art of Community című könyvet, amit az Amazonon meg is lehet egyébként rendelni, magyar fordításban, ha jól tudom, nem jelent meg. Ebben nagyon sok érdekes információt találtok arról, hogy hogyan épülnek fel az online közösségek, hogyan lehet őket megközelíteni, hogyan lehet építeni ilyen közösségeket, illetve hogy hogyan lehet ezeket a közösségi visszajelzéseket feldolgozni és hasznosítható információvá tenni, hogy ezeknek segítségével jobb és jobb termékeket és szolgáltatásokat tudjunk készíteni.